Sziasztok! Sziasztok! Újabb kedvencünkhöz érkeztünk, egy nagyon megosztó film, egy megosztó karakterről, egy megosztó karakter által, megosztott emberek. Lényeg a lényeg! Ez a film az Utavadonba, könyvünk is van, mégpedig itt, Utavadonba, ugye, látjátok, John Krakauer írta, amiben le van írva annak az embernek az élettörténete, aki nyilván megihlette Sean Penn-t is, akit én nagyon-nagyon szeretek, de nem feltétlen mindenki, tehát ezért mondtam, hogy a rendező is egy elég megosztó személyiség. A filmnek a története pedig önmagában nagyon szokatlan. Különféle korosztályokkal nézettem én már meg ezt a filmet, és egyáltalán nem működött ez fiatalabbaknál már, mint gimnazistáknál például. Nem igazán vették le, hogy mi történik. Mert szerintem ez nem gimiseknek való, tehát nem ehhez szerintem érettebbnek kell. Igen, igen, inkább igen. Egyetemista és ilyen nagyon szabad gondolkodó emberek. Hát a szabad gondolkodást azt nem tudom, hogy kell-e hozzá, mert akkor nézzük a történetet röviden. Christopher McCandless, nem látom, most nagyon jó körülmények közül való. Elvégzi az egyetemet, sikeres élet előtt áll, kedves fiatalember, egyébként jó színészt választottak hozzá, és én azt látom, hogy nyilván jól visszaadta azt az alap élethelyzetet a nyugati társadalomban, hogy valaki elégedetten várhatja a dolgokat, és semmi se hiányzik szemlátomást az életéből, de pont ez valahogy a Christopher McCandlessnek egy ürességet ad, aki elhatározza, hogy fölgyújtja a pénzét, és egyszerűen elindul a vadonba, otthagyván a családját, otthagyván a fényes jövőt, az egyetemet, mindent. El akar menni, elzarándokolni a végtelenbe, az amerikai végtelenbe, azért, hogy rájön, mi az élet értelme. Ami tök jó. Tehát engem már itt ez a történet, ez nagyon megvett, ja. És nagyon érdekes volt. Aztán nyomon követjük őt, és egy hatalmas road movie-t kapunk, és hát ennek az egész embernek az élete egy road movie, legalábbis ami innentől jön. Sok mindenkivel találkozik ebben a fordított Odüsszeia utazásba, ami nem hazavezet, hanem nem tudni hova, Alaszkába végül. Elhazudó, a vadonba. Honnan menekül egyébként? Mert neki ugye azért a család az nem egy biztos pont, tehát nagyon hányatott családból jön. Na de nem gondolnám én, Gyuri, hogy hányatottabb, mint az emberiség 80%-ának a családja, hogy te úgy láttad? Én nem úgy értem a hányatottat, hogy rossz körülmények közül, hanem egyszerűen a család maga nem működik, ők színlelnek. Az egész család évek na óta színlel, színlelnek egymás felé, színlelnek a gyerekek felé, és önmaguk felé is. És ez ilyen látszat világban él. De fontos, hogy ne értsétek félre a Gyurit, legalábbis én úgy érzékeltem, hogy ez a család, még egyszer mondom, egy tipikus 20. század végi, 21. század eleji családmodelltől nem nagyon különbözik nem, abba. Nem, egyébként nem. Nem? Tehát hogy, ilyet láttunk, sőt. Ilyen megfeneklett család. Igen, egy megfeneklett család. Elélnek egymás mellett az emberek. Így van, ilyen íratlan szerződést kötnek arról, hogy mi most fenntartjuk azt, hogy ez egy boldog család, igen. Ennek a látszatát, igen, de igen. Valójában nem az. Igen. És egy csomó mindent rá akartak erőszakolni nyilván a fiúkra, és igen. Ez a gyerek meg folyamatosan ezzel lázad. Ja. De még egyszer mondom, tényleg az fontos, hogy semmi extra, tehát nem lehet azt mondani, hogy itt rossz gyerekszoba, vagy verték, vagy valami, semmi ilyesmi nincs. Egy fiatalember meg akarja keresni a társadalom által megszokott, vagy megszoktatott körülmények közül az élet értelmét. El akar menni a vadonba. Egyébként azt tetszik, nem, hogy ő kihívást keres önmagának. Tehát, hogy vajon mit bír ő ki? Egyrészt, másrészt meg ez egy művelt srác, aki egy csomó olyan dolgot olvasott, ami azt erősíti benne, hogy a boldogságnak a forrása az nem csak az emberi kapcsolatoktól kell, hogy függjön. Végig ez a dolog vezeti. Aztán persze nagyon sok fontos dologra ráébred a srác, és ez tök jó. Jó vele menni ezen az úton egyébként. Hát igen. Nagyon sok emberrel találkozik, és nagyon sok embernek van szemlátomást hatással az életére. Például az öreg ember az egy tök szép jelenet, akkor a fiatal lány, Kristen Stewart. Aki végre itt egy jó szerepet alakít. Igen, itt egy szerepet alakít, ugye? Igen. Elfogadtad annak, ami... Igen, te Kristen Stewart jó. És egyébként láttuk őt már pár jó szerepbe, persze. De ebben játszik a Vince Vaughn is, akit én személy szerint egyáltalán nem szeretek, mégis ebbe a szerepbe olyan jól beleillik, ebbe igen, a munkás igen, emberbe, igen. Ilyen nagy hangú, tök jó. Ja. Meg azt is jó látni, hogy megáll itt-ott a srác, és mindig dolgozik valami ócskaszar munkát, de mégis, igen. Hogy abban hogy beleveti magát. Persze, ez jó. Tehát, hogy hasznos életet akar élni az emberünk, és igazán akar élni. Tehát, hogy valami olyasmit csinál, ami nagyon sokszor eszébe juthat azoknak, akik csak azért élik úgy az életüket, ahogy mert elő van nekik írva, mert egy kijelölt úton haladnak, mert elindították az egyetemen őket a szüleik. Meg mert megszokás. Meg mert megszokás. Igen. Erről is beszél, hogy az emberek azok
nem akarnak változtatni semmin, és ezért egy idő után csak beleszoknak valamibe, és boldogtalanná válnak, és ő abban látja ugye a boldogság forrását, hogy az ember új dolgokat próbál ki, és új élmények érik. És Chopin annyira szépen megragadja, ezeken a lapokon keresztül jött rá ő is nyilván, vagy ezekről az oldalakról, hogy ki lehetett ez a karakter, ki lehetett igazából Christopher McCandless, akinek a rezdüléseit, a lelkének a formálódását, azt olyan szépen visszaadja a Chopin, hogy az ritka filmben szerintem. Meg a zene, azért azt is tegyük hozzá, hogy nagyszerű soundtrackje van a filmnek, igen. Annyira jól aláfesti ezt a hangulatot, azt a hangulatot, hogy magad mögött akarod hagyni a világot, igen. Legalábbis igen. Az emberi világot. Igen. Azért én a szinkrontól sajnos ebben az esetben óva kell, hogy intsek mindenkit. Szerintem jót akartak itt a magyar szinkronkészítők, de ez ilyen iparos munka. Beraktak egy magyar szinkronhangot a srácnak, ami szerintem egy fahang, egyszerűen érzelmek kifejezésére teljesen alkalmatlan. És ez a srác pedig annyi érzelmet közvetít ebbe a filmbe eredeti nyelven. Tehát, hogyha kettőt egymás mellé rakod, szégyen. Ilyet már többször tapasztaltunk. Van, hogy eltalálnak hangokat jól egyébként, de ez most nagyon nem sikerült. Viszont például az apja nagyon jó. A William Hurt. William Hurt nagyon jó. És a William Hurt egyébként az a fickó, annál vaskalaposabb, kinézetű ember. Igen. Annál szigorúbb, ridegebb arcú ember nincs a világon. Hát a tipikus tábornok. A tipikus tábornok, az nagyon jól el van találva ő, mint rossz ezredes, ugye a bosszú állóba. Az az ember, az rettenet, és egyébként nagyon szépet játszik. Jó színész, igazán teljesen, és az egyik kedvenc jelenetem hozzá kapcsolódik egyébként, hogy ő várja vissza a fiát. Majd látni fogjátok a filmben ezt a jelenetet, tehát nagyon szép. Ja. Igen, tehát ő ráérzett erre az egészre. Te ha világgal mennél, akkor hogy mennél világgal? Hogyan? Felgyújtanád a zseppénzt, elvágnád a, nem tudom én, ID-dat, meg ilyeneket? Nem. Útleveledet felégetnéd? Nem vagyok benne biztos, hogy... Vinnél szúnyogírtót? Elég szúnyogírtót. Mindent felültani, benne nálam egy ilyen szúnyogírtó kis... Szúnyogírtó olyan lehet, hogy bejelenteni a világon, meg is a mama mondaná, tudod, hogy ezt vidd el, meg ezt vidd el, hogy C-vitamin legyen nálam. Hát bentakoltál szúnyogírtót? A világ végre útra. Nem tudom, Gyuri, nem hagynám hátra az embereket, nem hagynám hátra téged. Nincs na, én biztos nem mennék, nem szeretnék gyalogolni. Hosszan. A törpök természetüknél fogva rövid távon halálos. Usta ember vallomásait halljuk. Milyen érdekes, nem, hogy én gyávaságból nem mennék itt. Ustaság. A komfort, ugye? Igen, a komfort, erről beszélünk. Beleszoktunk a kanapéba. Mondjuk azért valljuk be őszintén, hogy mi nem is panaszkodhatunk, tehát hogy az a véleményem, hogy hát szerető közegekbe élünk. Itt vagyunk igen, egymásnak. Nem tehát... vertek meg minket gyerekkorunkban. Nem talán nem ártott volna egy-két pofon, ugye? Ja, nekem. Formált feltétlen. Volna ezen az emberen is, de... Ezen az arcon. Ezen az arc. Hát szóval mi azért annyira talán nem vagyunk úgy, de nem vonhatjuk ki mi sem magunkat azokból a kérdésekből, amiket föltesz a film, és a filmen keresztül ez a fiatal ember. Tehát... Különben nekem tetszik a visszatérve még egy pillanatra, ez a hippis hely, ahol a hippisekkel vannak. Ja, a hippisek vannak, ja. Nekem az egyszerűen tetszik, az egy olyan világvége hangulatú, igen. Kicsit ilyen Mad Max-es, de ilyen ártatlan igen. Közeg, nem? Igen, ott vannak az emberek, egy kisgyerek húz maga után egy ilyen karácsonyfát a sivatagba, tök vicces. Tehát igen. olyan feelingje van, mint semmi másnak az Amerikában egyik másik ilyen helynek. Ja. Azért most, ha Magyarországon kéne világgá menni, az nem lenne annyira jó. Ezt tegyük az, hogy Gyuri azért világgá is ment egy kicsit, mert ő azért megnézte a külföldi életnek a... De volt nálam pénz. Rejtem, de mindig volt nála a kreditkár. Pénz és telefon. Ugyanakkor nyilván nem tökéletes egyébként ez a kis utazás. A John Krakauer maga is ilyen kutató munkaként szedte össze ugye az író azt, amit lehet tudni erről a srácról, de ő is hibázott, vannak dolgok, amik később derültek csak ki, ugye akkor már rég kín volt a könyv meg a film. Plusz nagyon sokan olyan Amerikában élő túrázó emberek, meg természetjáró emberek belekötöttek, sőt rettenet szétszették ezt a srácot, mondván, hogy tehát sokkal többet lehet tudni a természetről, arról, hogy hogyan élsz túl, hogy ebben a helyzetben mit lehet csinálni, abban a helyzetben mit lehet csinálni. Tehát, hogy ők úgy apostrofálták ezt a srácot, hogy ez csak egy romantikus kölyök, aki különleges akart lenni azáltal, hogy kimegy a természet. De én mégsem értek velük egyet, mert nem is kell fölróni ezt, nem? Én azért nem akarom felróni, mert teljesen autentikus, amit csinál. Tehát ő látott, hogy ő mennyire felkészületlen, és mégis megpróbál persze. És könyveket venni persze. A növényekről, meg minden, és így túlélni. Nekem ami nagyon tetszik. Persze. Szerintem eszmetlen bátor. Igen, kicsit, bátor. Kicsit ostoba, de bátor. Én egyszerűen azt gondolom, hogy magánemberként így lehet világgá menni. Tehát amikor kisgyerekkorunkban mondjuk, hogy most világgá megyek, ő megcsinálja azt, hogy világgá megy.
ami nyilván nem is feltétlenül szimpatikus nekünk egy-egy szituációban, mert azért van abban valami túlzottan bátor, és nem is biztos, hogy jól bátor, mert inkább vakmerő dolog, hogy a családját hátraadja valaki. Tehát, én ezt nem is így fogalmaznám meg, rettentő hálátlan dolog az, na, hogy jó, mert ez a srác amúgy úgy lép le otthonról, hogy valami minden. Két évre. Ja, és semmilyen hírt nem ad magáról. Ja. És ugye ebbe a család otthon közben tönkre megy. Így van, pontosan. És teljesen mindegy, hogy mennyire haragszik, tehát sokszor látod azt, hogy ő haragszik a családra, és ennek hangot ad, meg így úgy narrálja, hogy mik voltak korábban, de ezt nem érdemli meg egy szülő se. Igen, igen, ez igen. Rettenetes, amit így ő van. Ott tesz, ez nagyon nem törődöm, és igen, ez a gáz. Szerintem is így van. Tehát ettől függetlenül egy nagyszerű utazás. És nagyon nagy tanulság. Igen, tele van tanulsággal, és olyan ez a film egyébként egyetemista korú fiataloknak szerintem, mint egy ilyen útmutató, egy kalauz az élethez egy kicsit. Igen, jó, hogy mondtad egyébként a gimiseket, a gimisek nem érettek szerintem erre. Erre az életérzése sem. Tehát azért az átlag gimnazista az még nagyon benne van ebben a komfortban, az otthonnak a melege, és ők nem akarnak ebből így kitörni, el se tudnák ezt így képzelni szerintem. Hát minden esetre érdekes kérdés, hogy ki mindenki hallja meg azt az üzenetet, amit ez a film közvetít, és hogy vajon rátalálunk-e azokra a kényelmetlen dolgokra, amik akár a saját életünkben lehetnek, és amik itt visszaverődnek ebből a történetből, mert hogy ez egy jó ember, ez a McCann lesz, és hogy jót akar, és hogy azt gondolom, hogy sok mindent megtanulhatunk abból is, hogy min kell változtatni azoknak, akiket hátrahagyott, meg hogy neki mit kellett volna másképp csinálni. Meg azt is jó látni, hogy ő azért megmutatja, tehát nem minden szituációból jön ki győztesen, de vannak élethelyzetek, aminél látod, hogy basszus, nem kell pénz. Ez az ember be tudja utazni úgy egész Amerikát, mert berakok egy képet az útról, amit bejárt, hogy stoppol. Hogy ahol megáll, ott gyorsan elvállal valami melót, és abból kap annyi pénzt, hogy tudjon enni. Igen, igen, igen. Vagy hogy vadászik valamit. Tehát fantasztikus, hogy mennyire függünk mi egyébként a civilizációnak a dolgaitól. Hát nagyon durván. Így van. És annak a komfortjából is ki akart ő lépni, ezt megteszi, és ez nagyon jó. Egyébként az útjasán hippikkel is találkozik. Még az is külön érdekes, hogy azért az is kap egy kis kritikát, mert azért a hippi lét, mindegy, erről is lehetne külön beszélni. Nekem az mindig szimpatikus volt, ahogy ők elfordulnak az erőszakról, de amit helyette kínáltak, az valahogy nekem sose volt kielégítő, tehát ez a menjünk be az erdőbe, és tépjünk be, és akkor ez jó, most ez a része itt nem... Nem, csak mondom, hogy érdekes, hogy még, tehát hogy ő, ahogy halad elő az úton, különféle megoldásokkal találkozik az emberi sorsolón keresztül. Ez szerintem nagyon szép. Csuklottam. Tehát különféle megoldásokat találkozik a különféle karaktereken keresztül, és ez szerintem nagyon jól lehet látni, hogy melyiknek mi a hátulütője, és ki miért hibázik esetleg, vagy ki éri jól az életét. Ja. Minden esetre nagyon szép, és arra figyeltek, hogy a végén lesz egy kiemelt mondani való, amit nyilván nem mondunk el, de majd éles szemmel nézzétek, vagy éles füllel hallgassátok, hogy mi ez a mondani való. És feltétlenül írjátok le, hogy nektek mi a véleményetek erről az egészről. Ti elmennétek-e világgá, egyetértetek-e ebben a fiatalemberrel, egyáltalán milyen tanúságot hordoz nektek az ő története. És hát nem sokára újra valami magvas dologgal találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!